Jó reggelt kívánunk, majd folytatjuk is a reggelit. Jó a hangulatunk szerencsére, úgyhogy ezt meg is tartjuk. Mikor nem. Na, hát első hallásra utopisztikusnak tűnhet, hogy innovatív robottechnikai eszközök segítik a betegek járóképességének visszaállítását. De ez nem futurisztikus, hiszen ez most már a jelen. Sőt, most már jó néhány éve működik ez, hogy ezt az innovatív terápiát pontosan hogyan, hol és mikor lehet igénybe venni. Erről beszélgetünk most vendégeinkkel. Jó reggelt kívánunk! Hári Barankai Tóth Pál Judit, ugye kezdjük a hölgy vendégünkkel, gyógytornász, illetve dr. Mérei András van itt velünk, rehabilitációs szakorvos, és Hári Milán fizioterapeuta. Jó reggelt! Na, tehát robotok segítik a rehabilitációt, mit kell erről tudunk pontosan, milyen betegségek esetén alkalmazható ez a fajta terápia? Teljességigénye nélkül olyan úgynevezett neuromuszkuláris betegségeknél, amikor az elsődlegesen sérült terület az a központi idegrendszer, és ebből kifolyólag szekundér módon károsodik funkciójában, illetve később már sajnos struktúrájában is a mozgató szervrendszer, tehát az izomrendszer, a csontozat, illetve az idegek. Hát a központi idegrendszer tekintve igen, az izomzat elsősorban. Egyébként eddig erre ugye az volt a módszer és a megoldás, hogy gyógytorna terápiával segítették a beteg gyógyulását. Mivel jobb, vagy mitől jobb a robottechnika, vagy a robot? Alapvetően a legfontosabb tény az, hogy maga a hatásmechanizmus. Az, hogy egy betegnek az idegrendszere hogyan rehabilitálódik, és hogyan tanulja vissza azokat az információkat, illetve funkciókat. Az ugyanaz a robotikánál, mint a hagyományos gyógytornánál. Amit viszont a robotika elér, és amit mi tudunk csinálni, egy jóval magasabb ismétlésszám, egy jóval precízebb terápia, és akkor, amikor arról beszélünk, hogy hogyan lesz sikeres a rehabilitáció, akkor pontosan ezek azok a körülmények, amik meghatározzák a fejlődést. A robot egyébként precízebb, mint egy gyógytornász? A robot az jóval precízebb, és ugyanazt a mintát, és ugyanazt a mozgásmintát tudja sokszorosát generálni. Egy bizonyos pontra kifejezetten így van. Tehát, ha mondjuk megnézzük magát a járás, és megnézzük azt, hogy hogyan sétál egy ember, amikor egy robot generálja ezt a járásmintát, akkor teljesen logikus, hogy jóval többször tudja a lábat előre helyezni, mint hogyha mondjuk azt nekem kell manuálisan a kezemmel megcsinálni. Tehát akkor ilyen van, hogy járás segítő robot ezek szerint. Így van. Tehát akkor beszéltünk olyanokról, hogy sztrókos betegeknél segít ez ugye, első körben, akkor utána különböző gerincvelősérülteknél, gyermekeknél, Judit, milyen típusú betegségeknél alkalmazható ez a robot? Vele született és szerzett betegségekről beszélhetünk, leginkább az ICP-s gyerekekre. Ez egy idiopátia cerebrál parézis, ez a szakmai kifejezése, ami a legfontosabb, hogy ezek a gyermekek már inkubátoron belül kezdődik náluk a kezelés. Nyilván maga a robotika rendszere nem ekkor indul el. Általában 3 éves kortól tudjuk ezt a robotika rendszert fölépíteni, illetve a rehabilitációba beépíteni a gyerekek részére, de leginkább abban bízunk, hogy ennek a fejlődése természetesen az akut, illetve a szubakut fázisban a leghatékonyabb. És úgy gondolom, hogy mindaz összes, ahogy önök is felsorolták, az összes betegségcsoportban ezeket a rehabilitálandó pacienseinket a legeslegjobb metódus alapján szeretnénk kezelni, és ebben segít valóban bennünket a robotika rendszere a mai Nézzük a világban. gyakorlatban ezt. Tehát mondjuk van egy sztrókos beteg, aki nem tudja mondjuk mozgatni a végtagjait, ugye? Tehát alsó vagy felső végtagok. Mondjuk a felső végtagokkal, akár a kézmozgatással, akár a karmozgatásával kapcsolatban tud segíteni például egy ilyen gép. Ez naponta hány órán keresztül dolgozhat a beteggel például? Mi egy terápia hogy néz ki? Egyedi felmérést követően történik ennek a meghatározása, mert azért arra is kell figyelni, hogy nagy problémát okozunk ezzel, tehát nincsenek már olyan elváltozások az izületekben, amik esetleg nem teszik lehetővé mondjuk, a kezelést. Hogy nincsen. Tehát, hogy mondjuk, hogy a kezelés lehetővé teszi? A kezelés lehetővé teszi, akkor például egy ilyen járássegítő gépbe behelyezve a pácienst több 10 percen át, hát akár fél órán át is lehet a kezelés. És milyen intervallumban ez mondjuk ilyen 3 hónapos
időtartamot jelent? Körülbelül 12 hetes periódusokban? Hát, Képzeljük hogy ezt? akár ugye élete végéig az adott beteg, tehát ugye egy gyógyulásról nem beszélhetünk, csak életfunkciók javulásáról, Vagy életminőség javításáról, de van olyan, hogy egyébként valaki megtanul újból járni? Gyermekeknél mindenképpen el kell, hogy hangozzék az a szó, hogy neuroplaszticitás. Ez azt jelenti, de ez a laikusok számára is érthető, hogy egy fiatalabb szervezetnek a regenerálódó képessége az teljesen más, mint egy idősnek. És a robottechnikának ebben van hatalmas nagy szerepe, és itt lehet a legeffektívebb eredményeket észlelni gyermekeknél, ugye minél fiatalabbaknál. Persze azért szabtuk meg nagyjából ezt a 3 éves kort, mert valamilyen szintű kooperálókészség azért kell a beteg részéről, ez 3 év fölött már megvan. És a kommunikáció így van. És például az ICP-s gyermekeknél, ami szembetűnő mindenki számára elsősorban, ugye a mozgás deficit, más is érintett, de ez a legszembetűnőbb, és itt nagyon működik az, hogy a kiesett agyi funkciókat, agyi területeket átvesz egy másik agyi terület. Ezt akkor úgy kell elképzelnünk, hogy egy bizonyos mozdulatsort, vagy akár mozgássort számtalanszor elvégeznek a gépek a beteggel, vagy a beteg bizonyos testrészével, vagy az alsó vagy a felső testrészével. Ezt az agy megtanulja. Így van. Megtanulja, áthelyeződik máshova az a központ, illetve az ilyen központ, ami képes arra, hogy ezt a mozgást végezze, megtanulja a robotika segítségével, és utána átveszi, és akár egy nem járó gyerek is járhat későbbiek folyamán. Igen, elmehetünk odáig is, így van. Gyerekeknél igen. Az nagyon fontos, hogy bár robotikáról beszélünk, maga a betegnek az aktivitása. Az, hogy a terápiában ő is aktívan részt vesz, az egy nagyon fontos dolog. Tehát maga a neuroplaszticitás, az, hogy az agy regenerálódik, az úgy tud megtörténni, hogy effektív elérjük a betegnek a terápiában való aktív részvételét. Amiben segít nekünk ez az eszköz, az az, hogy a lehető legkorábbi fázistól, a lehető legsérültebb emberekkel is nagyon nagy frekvenciában, nagy ismétlésszámmal, hosszú órákon keresztül tudjuk csinálni ezeket a terápiákat. És ez egy új fajta terápia, tehát eddig Magyarországon ez nem volt elérhető. Magyarországon új, Ugye? de amúgy hál' Istennek már nem új, tehát nem egy sötétbe tapogatózás történik. Itt már vannak hosszú távú eredmények külföldön. Az az újdonság, hogy ez Magyarországon lesz most. Csodálatos, és hát nagyon szépen köszönjük a munkájukat minden. Bízunk benne, hogy beteg sokan nevében. megtalálják majd önöket. Ez alapján legalábbis ugyanez magánfinanszírozásban érhető el, de nagyon sok beteg életét sokkal könnyebbé és boldogabbá teheti. Úgyhogy bízunk ebben, hogy ez így lesz a jövőben. Nagyon szépen köszönjük. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen.